A nevem Csépé, és rendet kell raknom. Kidobni mindent, minden feleslegest is, mert a könyörület az nagyon csúnya hobbi, és még csak rendes klubja sincs, nem éri meg. A nevem Csépé, és tegnap írtam egy slágert. Meghallgatod? Mutatom a refrént. Kezet a szívre, kezet a szájra, kezet a szája a festett tájra, szemet a szájra, kezet a gézbe, szívet a szájra, szívet a kézbe. A nevem Csépé. Az én slágerem nem hangos, mintha már csendben lenne eleve. Olyan. Vagy mint az Erzsébet tér a húgytól. Olyan fekete, mint a jövőképem. A három fehér csík a cipőn az legalább négy fekete. És tudod, így 35 fölött már semmi sem fehérem fekete, csak fekete. Mint a sátán segge, olyan fekete. Vagy mint a sátán fekete seggén a kereszt, olyan fekete. Ordított vagy sima, az nekem mindegy. Én simán csak ordítok, hogy hozz egy bordítót, és ne legyünk már szarul. Hozz egy új nyálkahártyát, hozz egy kis kávét, olyan feketét, mint Eszterházi iskolája, kb. Itt otlikos, mégis egybefüggő fekete, érted? Itt otlikos. Ja, hogy nem érted? Különben miért zavar, hogy majdnem minden soron végén fekete? Neked mi bajod a feketével? Nem vagy elég fekete? Mondjam, hogy sajnálom, mi? Hát épp ellenkezőleg, a fényes feketem attól csak óvd a királynődet, és hogy érdes leszek-e attól, ha rám majd fényes szelek lőnek? Nem. Legfőjebb majd elmegyek fekete csontba fekete velőnek, elmegyek majd fekete velőnek fekete csontba. A nevem Csépé, hazám a szabad szó, ami nem tud kiszínesedni mégsem, ami mégis fekete rózsa. Az eleje fekete merci, a háta fekete volga. Ki mondja meg, hogy ebben a portás országban kinek mi a dolga, édesapa? És ha már itt tartunk, de mire mondtál legutóbb igent, amire amúgy nemet kellett volna, ha? Áment a helyet, hogy nem áll. Nem áll helyett egy áment. A nevem Csépé, és tegnap tényleg írtam egy slágert. A második refrén előtt van egy ilyen bridge, ahol általában a közönség segítségét kérem. I say amen, you say nem áll. Amen, amen. I say amen, you say nem. Ezek azt csinálnak velünk, amit csak akarnak, már megint. Ámen. Nem áll, hogy ezek már megint azt csinálnak velünk, amit csak akarnak. Ezek tehetséges államférfiak, teljesen rendjén való, tehát, hogy a kezükben van a sorsom meg a hazám. Ámen. Nem áll, hogy ezek államférfiak. Nem áll, hogy ez a tehetség. Nem áll, hogy ez a hazám. Hogy mi a kedvenc könyvem? Hát a magyarok legújabb kori története. És hogy miért? A kidolgozott erős jellemek okán, akik miatt egyre egyenesebb a kasza. Az ő istenük béna, de a miénk az jó. A mi istenünk cool. Szóval az Isten fasza. Mert tiéd az ország és a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen. Hát nem áll, hogy mindörökké csak a tiéd legyen a dicsőség és a hatalom, meg ez az ország. A nevem Csépé, és rendet kell raknom, kidobni mindent, ami eddig átvert. A nevem Csépé, és tegnap, mint hallott, tényleg írtam egy slágert. Ezt leszámítva ugyanaz vagyok. Én szeretem a megybefőttet, a szar szemét, szar tévéműsorokat. Én 36 éves vagyok, ez alatt 7 lány szeretett, és legalább kétszer ennyi már elhagyott. Én Csépé vagyok, 176 centi, akinek 7 fok alatt mindig, de mindig taknyos az orra. Tudod, az én kedvencem Móricz Zsigmond, Angelo Badalamenti, a rántott hús, meg Federico García Lorca. És nem szeretek sírni. Én nem szeretek sírni, én tényleg nem szeretek sírni. Kivált akkor nem, ha látnak kezet a szívre, szívet a szájra. Kezet a szívre, szívet a szájra. Kezet a szívre, szívet a szájra. Ideje van a rendrakásnak.